családdal sokszor indulunk, csak úgy találomra neki valamerre az országnak. Akkor, amikor így már úton vagyunk, sokszor akkor merül föl, hogy jó, de hol fogunk ott ebédelni, mi az, amit érdemes még megnézni. Az a jó, hogyha vannak olyan felületek, ahol egyáltalán erre rá lehet találni ezekre a helyi kincsekre. hellohungary.hu. Hello új élmények! Az elmúlt 2-3 évben csőstül jöttek a kihívások, kezdődött ugye a Covid-dal, ami teljesen újraírta a vendéglátásnak, vagy a szórakoztatóiparnak, vagy a turizmusnak a helyzetét. Jöttek a munkaerő problémák, a háború elkezdődött, számos változás van árakban, beszerzési lehetőségekben. Hát ugye a kihívások, én mindig azt szoktam mondani, hogy arra vannak, hogy megoldást találjunk rájuk, úgyhogy ebből a szempontból mindig mindenre próbáltunk azért valami megoldást szülni. Hogy lehet utána menni adott esetben mondjuk az embereknek, hogyha nem járnak étterembe, akkor menjünk mi ki hozzájuk és főzzünk náluk. Vagy hogyha Budapesten leállt az élet, de a Balatonhoz mennek az emberek, akkor menjünk utánuk a Balatonhoz. Itt, ahol ülünk, ezen a strandon is például ugye egy beach clubot üzemeltettünk, aminek egészen más a kínálata, mint a fine dining éttermeinknek, de Szigligeten is csináltunk olyan kitelepüléseket, ami az ottani igényeket próbálja lefedni. Tehát számos kérdés mindig, amikor adódik, akkor arra valamilyen választ kell találnunk, mert hogy az a legrosszabb, hogyha ilyenkor várjuk a sült galambot, hogy majd jön valami megoldás magától. Én azt látom, hogy alapvetően a budapesti vendéglátósok kénytelenek voltak egy picit abban gondolkodni, hogyha azt látjuk, hogy Budapesten nincs elég turista, a budapestiek is elmennek vidékre, akkor nem tehetjük meg csak azt, hogy reménykedünk abba, hogy majd valahogy helyre jön a helyzet, hanem akkor el kell kezdenünk azon gondolkodni, hogy tudunk-e mi a vendégek után menni, és ott valami olyan kínálattal előállni, ami az ottani viszonyok között is megállja a helyét. Ilyenkor nem csak a Budapestről oda menő embereknek kell szolgáltatnunk, hanem a világ vagy az ország minden tájáról, például a Balatonhoz érkezőknek, és hogyha ott egy picit mások az igények, mások a megszokások, akkor nekünk ahhoz kell valamilyen módon alkalmazkodnunk, úgyhogy persze belevinni azokat a specialitásokat, amitől a saját brandjeinket, a saját értékeinket tudjuk megmutatni, de mégis alkalmazkodnunk kell a helyi igényekhez is, és ennek a kettőnek valamilyen ötvözeteként megtalálni azt, amire valódi igény lesz. Hát sokan azt gondolják, hogy a strandokon a hekk és a lángos még mindig az, amivel alapvetően gondolkodni kell, de ez jellemzően azért van, mert amikor megszoktuk azt, hogy valahova elmentünk strandra, akkor ez volt a kínálat. Egyre többféle strand van. Itt, ahol ülünk, ugye Budakalászon például egy olyan környezetet hoztunk létre, ami a leginkább talán a távoli tengerpartokra emlékezteti az embereket, és egy tengerparti vendéglátásról már szerintem senkinek nem a lángos vagy a hekk jut eszébe. Itt is úgy alakítottuk ki a vendéglátást, hogy tényleg van egyébként lángos is, meg hekk is, de emellett nagyjából 20 különböző vendéglátó egység van, mindegyik másfajta kínálattal, ahol a grillkonyhától, a pizzától, a hotdogon át a hekkig nagyon sokféle dolog van, és szerencsére mindenre van kereslet, ami azt mutatja, hogy az embereknek igenis van igénye másra is, mint sem önmagában csak a megszokott dolgokra, de azokat a megszokott dolgokat is el lehet készíteni olyan minőségben, mi magunk is például árulunk lángost is, csak az nem olyan lángos, mint amilyen korábban megszokhattunk. Alapvetően akár a fesztiváloknak, akár azoknak a szezonálisan működő helyeknek az egyik fő kihívása, hogy hogyan tudnak egyszerre ennek az ideiglenes működés logikának megfelelni, de közben mégis valahogy a környezeti lábnyomókat azt azért minél kisebbre venni. Nagyon sok jó példa volt az elmúlt években a repoharaktól, a lebomló evőeszközökig, a komposztálástól, önmagában a hulladék visszagyűjtés, újrahasznosítás módszerekig, és úgy látom, hogy ebben azért folyamatosan jönnek be újabb és újabb lehetőségek, újabb és újabb olyan megoldások, akár a szabályozás oldaláról, hogy az
egyszer használatos műanyagokat ugye most már megtiltották. Másik részről pedig azért szerencsére a közönség is egyre inkább igényli azt, hogy odafigyeljen a környezetére, és egyre kisebb ökológiai lábnyomot hagyjon maga után, úgyhogy már nem csak nevelni kell őket, hanem sokszor akár az igényeiknek megfelelni ebben. Szerencsére Magyarország tele van rejtett kincsekkel, tehát bármerre elindul az ember ebbe az országba, szerintem olyan helyeket lehet találni, amiről még lehet, hogy a mainstream felkapott helyek listáján nem láttuk őket, de attól még olyan kincseket rejtenek. Szerintem nagyon-nagyon sok olyan hely van, amit érdemes meglátogatni és kiaknázni ezeket a lehetőségeket. Mi magunk is igyekszünk ugye azokra a helyekre is koncentrálni, hol vannak olyan kihívások vagy olyan lehetőségek, amiket érdemes ilyen szempontból meglovagolnunk. Így találtunk rá például a Szigligeti vár udvarára, és oda ugye több egységünkkel is kitelepültünk, ami egy egészen fantasztikus környezet. Nem csak a gasztronómiai oldalról izgalmas kihívás, hanem önmagában ebben a régióban vagy ebben a környezetben ott helytállni, az nekünk egy izgalmas feladat. hellohungary.hu. Hello új élmények!